Parázni nem, viszont az árajánlatadással kapcsolatban voltak kétségeim. Ezekről a stratégiákról beszélek ebben a videóban. Félni azért nem félek, mert hogyha egyik feladat felülkerekedik az én tudásomon, akkor szemrebbenés nélkül behívok egy olyan szakembert a projektbe, aki azt jobban tudja nálam, és magamat vagy mellé, vagy alá, vagy fölé helyezem. Viszont a másik, az árajánlatadás az, ami viszonylag bonyolult így külföldi projekt kapcsán meg pláne. Egyrészt én olyan árat akartam adni, hogy mindenféleképpen elfogadják, másrészt az sem lehetett volna jó üzenet, hogyha azt írom, hogy tök mindegy, bármennyire leforgatom. Tehát, hogyha túl keveset írsz, akkor nem igazán vesznek komolyan, túl magasat meg nem akartam, mert ezt a munkát mindenféleképpen meg akartam csípni, és nem tudtam, hogy hányan vannak versenyben, ezért én gondoltam egy számra, forintban, egy magyar számra, hogy ennyiért szívesen megcsinálom, azt felkerekítettem, azt átváltottam euróra, aztán persze felkerekítettem, hogy azért mégiscsak jobban nézzen ki, és mikor megvolt ez a szám, akkor konzultáltam a kisfilmes barátaimmal, elküldtem 4-5 embernek, hogy sziasztok, ez a megkeresés, így néz ki a projekt, ilyen felszerelést tervezek rá, és ez a szám szerintetek jó-e? Miután mindenki leokézta, ezután elküldtem, és megkaptam a választ, hogy oké. Mondjuk az is egy kicsit ilyen cseles volt, meg már volt benne egyfajta üzenet, megkérdezték, hogy jó, és ebben a technika benne van. Írtam, hogy benne, akkor már tudtam, hogy megvan a meló. Szóval így nézett ki a stratégiázás, és néhány nap múlva meg is történik ez a forgatás, jövök majd a részletekkel, addig még egy technikai videó, meg maga az eszközpaknak az összepakolása, meg átnézem, hogy még egyszer azt a listát, amit kaptam, hogy mik az elvárások, abból készítek még egy videót, és utána jövök az éles BBC-s forgatással. Én Tokodi Gábor vagyok, szevasztok!